Sziasztok! Én Bábel Ákos vagyok, és ebben a videóban a DAM egyik 2022-es újdonságát fogjuk megnézni, ami nem más, mint a HiT Pro kapásjelző szett. Ha egy mondattal kellene jellemeznem ezt a terméket, azt mondanám, hogy a stílusos megjelenés és a praktikusság nagyszerű kombinációja. Úgy gondolom, hogy mind anyagfelhasználásban, mind funkcióiban hozza az elvártat a modern horgászat, pontyhorgászat terén. Kiemelve ezekből párat utalnék arra, hogy érdemes megnézni a videót és megismerni minden funkcióját. Ilyenek például a klik szabályzó gombok, a hangszínek, a hangja azt tetszeni fog. Multicolor LED, IP66-os besorolás, hatótávfigyelés, lopásgátló. Nem is húzom tovább, nézzétek, mutatom. Előttem a doboz, melyen fel van tüntetve, hogy egy 3+1-es szettet fogunk megnézni. Mint láthatjátok, létezik belőle 2+1-es is. A színek a Multicolor LED technológiának köszönhetően nincsenek feltüntetve. Lehetőségünk van a szetteken kívül egyesével is megvásárolni a jelzőt és a vevőegységet is egyaránt. A dobozt kibontva egy merev tárolót találunk. Oldalán könnyen járódó, nagyméretű cipzárral. A belsejébe a szivacsok nincsenek beleragasztva, ami akkor tud más célokra is praktikus lenni, ha a kapásjelzőjeinket leszúrónkon vagy rotpodunkon rotpodtáskában rajta hagyva tároljuk. A táskában megtalálható a használati utasítás, mely már tartalmazza a magyar nyelvet is a 11. oldaltól. A kapásjelzők és a vevőegység mellett találunk egy csuklópántot, mely a vevőre helyezhető. A ház időtálló és nagy szilárdságú ABS anyagból készült. Sarkai és szélei stílusosan gömbölyítettek, magassága 9,5 cm, szélessége 4,7 és az elemtartónál mérve 3 cm vastag. Bevonatmentes, de egy bőrhatású, struktúrált felülettel látták el, mely tapintásra elég masszívvá teszi. A névadó fordított T betű itt is visszaköszön fényes fekete színnel, melyet a hangszóró fémből készült védőrácsa részben már eltakar. Elemfajta tekintetében úgy nézünk ki, hogy az adó is és a vevő is egyaránt 2 darab 3-as elemmel működik. Kiegészítésként annyit jegyeznék meg, hogy ha hosszabb ideig nem használjuk a készülékeket, az elemeket távolítsuk el, úgy tároljuk. A kapásjelzőnk alján található egy 3-állású kapcsoló. Középállásban van kikapcsolva. Balra húzva tudjuk bekapcsolni a jelzőjeinket, míg jobboldali állásban szintén bekapcsolt állapot érhető el, csak a lopásgátló funkcióval kiegészülve. Ez utóbbit a videó közben részletesebben is meg fogjuk nézni. A bekapcsolást fény és hangjáték követi. A kapásjelző tetején találhatjuk a beépített segédbottartó villákat. Innen tudjuk kihúzni őket jobb és bal oldalról egyaránt. Mindkét állapot végpontját egy jól érzékelhető kattanás mutatja. Kihúzott helyzetben kisebb valószínűséggel fognak a botjaink oldalirányba elmozdulni, leesni egy olyan szituációban, mikor a zsinórunk vonala botjainkéval nem folytatólagos. Fentről lefelé haladva 3 darab visszajelző ledet láthatunk. A bal oldali az általunk kiválasztott színnel a húzós kapást mutatja. A jobb oldali mindegyik jelző esetében hidegfehér színnel az ejtős kapásokért felel. A harmadik, bal alsó, a hatótávolság kontrollálásában nyújt segítséget. Itt jelennek meg az adó által kibocsájtott jelek villogás formájában. Maradjunk a bal oldalon, ahol az extra funkciók nyomógombjai kaptak helyet. A felső egy nagy aljelzést kapott. Ezzel tudjuk be, illetve kikapcsolni a hatótávolság ellenőrzése funkciót. Működés közben ez a következőképpen néz ki. Nyomjuk meg és tartsuk is lenyomva az A gombot 2-3 másodpercig. Ekkor láthatjuk, hogy a hatótávolság kontrollálása elindult. A jelző folyamatosan küldi a jeleket a vevőnek, és ilyenkor távolodhatunk a botjainktól. Amennyiben a vevő kilép a jelző hatósugarából, abban az esetben hanggal és fénnyel mutatja ezt nekünk. A középső nyomógomb több funkciót is betölt. Egyszer megnyomva elnémítja az adott jelzőnk hangját. Ha kétszer nyomjuk meg, a némítás mellett a ledek fényét is elveszi. Harmadikra megnyomva visszatér az alapállapotba és visszaadja a hangot és a ledek fényét is egyaránt. Az alsó gomb jelölésként egy nagy L betűt kapott. Ez is több funkcióval ellátott. Egyszeri, rövid megnyomással választhatjuk ki a tetszőleges főszínünket, melyet a húzós kapások esetén láthatunk. Az elérhető színek pedig piros, zöld, sárga, kék. Ugyanezen gomb hosszanti megnyomásával bekapcsolhatjuk a kapásjelző hátoldalán elhelyezett éjszakai fényünket. Ez a funkció nagy segítségünkre lehet éjszaka csónak használata során a táborra helyez történő visszatérés esetén. Áttérve a jobb oldalra 3 pótméteres tárcsát találhatunk, melyekkel a hangerő, a hangszín és az érzékenység állítható mindegyik esetben 2 állásban. Fontos kiemelnem, hogy ezen gombok klikkrendszerűek és skálánkénti végállással rendelkeznek.
Tehát minden megadott értéknél egy kattanás jelzi a módosításunkat. Legfelső a hangerőállító tárcsa, mely 0 állásban elnémítja a jelzőnket. Onnan további 7 állásban állítható a kívánt hangerő. Alatta a tónus, mellyel a kívánt hangszínünket állíthatjuk be. A 0 itt a legmélyebb, míg a 7. a legmagasabb. Meg is mutatom ezeket. A legalsó a sensitivity, mellyel a kívánt érzékenységünket tudjuk beállítani. Ebben az esetben a 7. a legérzékenyebb. Itt pár milliméter mozdítás is elég a jelzéshez. Mutatok pár szintet a kártyával, hogy mire lehet számítani a megadott állásoknál. A videó elején beszéltem a kapásjelző alján található 3 állású kapcsolóról, amit én eddig balra kapcsolva használtam. Amennyiben jobb oldali állásba helyezzük, úgy minden eddig elhangzott információ és funkció megmarad és elérhető, de ezeken felül egy úgynevezett kikapcsolás elleni védelem lép életbe. Ez arra szolgál, hogyha a tudtunkon kívül a kapásjelző kikapcsolására sor kerülne, abban az esetben a jelző riasztást küld a vevőegységünknek. Alul jobb oldalon találhatunk egy 2,5 mm-es jack csatlakozót, ahová a világító swingereket és hangereket csatlakoztathatjuk. A menetes szár kompatibilis minden leszúróval és rotpoddal. Rozsdamentes anyagból készült és feketére oxált. Található rajta egy zárógumi és egy kontraanya, melyek a jelzőnk stabil rögzítésére szolgálnak. A setben található jelzőink már előre össze vannak hangolva a vevőegységünkkel, így bekapcsolás után saját igényeinkre szabva tudjuk őket használni. De amennyiben bővíteni, törölni vagy módosítani szeretnénk a settünkön, ebben az esetben programoznunk kell. Erről és egyéb kapcsolódó videókról lent a leírásban találtok linket. A DAM HiT Pro kapásjelzői IP66-os besorolást kaptak. Ez hivatalosan azt jelenti, hogy teljes mértékben védettek a por ellen, és további védelemmel vannak ellátva erős vízsugár és vízbemerítés esetén is. A DAM HiT vevőegységét kézbe véve nagy csalódás nem ér minket. Tetszetős, letisztult formavilág, élek, sarkok gömbölyítve. Méretileg a következő számokat hozza. Magasság 7,7 cm, szélesség 4,3 és a legvastagabb pontján mérve 3 cm. A külső ház itt is bevonatmentes, bőrhatású, struktúrált felülettel. Középvonaltól lefelé láthatjuk a hangszórót, pontosabban annak a védőrácsát, és ez mögött a fényes fekete, fordított T betű köszön vissza. A készüléket be, illetve kikapcsolni a bal oldalon található nyomógombbal tudjuk. Pár másodpercig nyomva tartva fény és hangjátékkal mutatja, hogy be vagy a kikapcsolás megtörtént. Ez a gomb több funkciót is ellát. Készenléti állapotban egyszer megnyomva a rezgő funkció érhető el. Ekkor a hangerőtárcsánkon beállított hangerőhöz hozzátársul a kapás intenzitásával megegyező rezgés is. A következő nyomásra a vevőegység hangja elnémul, függetlenül a tárcsa pozíciójától, és csak a rezgés lesz érzékelhető. Harmadik nyomásra visszaáll minden az alapállapotra. Ekkor nem lesz rezgés, és a beállított hangerő hallható. Ezen nyomógomb alatt találhatjuk a memory funkció gombját, melyet egyszer megnyomva láthatjuk, hogy melyik jelzőnk mutatott aktivitást legutóbb. A gomb szintén rejt további funkciót magában, ugyanis hosszan megnyomva a vevőegység tetején lévő LED világítani kezd, és funkcionál egyfajta zseblámpaként. Kikapcsolni hosszan megnyomva tudjuk. Fontos információként a végére megemlíteném, hogy minden jelzőnek egyedi azonosítója van, melyet csak a hozzápárosított vevő tud dekódolni. Ez azt jelenti, hogy más, esetleg ugyanilyen set jelzése nem fog nálunk jelentkezni. Megtiszteltetés volt számomra, hogy én mutathatom be nektek a DAM egyik 2022-es újdonságát, a HiT Pro kapásjelző szettet. Amennyiben tetszett a videó, itt fel is tudtok iratkozni a csatornámra, ahol további hasonló tartalmakat találhattok. Itt pedig további DAM termékbemutató videókat tudtok nézni. Sziasztok!